Én Balaszítás vagyok, és ez itt a hát igazából a kalandozás az utcán megint. Hoppá, belolgott az ujjam. Na. De ez mondjuk, ez nem utca, hanem erdő. Igen, de hát igazából utcán, mert ez az utca között van. Na most bemegyünk a Csöves lakhelyére, ami... nem mehetünk még be. Igen, de most nincs itt. Videón kívül még. Légy szíves, üsd le ezt, nem kopik le rólunk Csövest, jó? Én már voltam itt, én nem tudom. Ide piszkít. És végére értünk. Ennyi lett volna a videó, nem. Na. Arra van az igazi Nem pont el, egy lakás. Belepisált. Abba is. Hey, az csatorna. Fuck. Ist das? Oh, mi van már? Ádámka, nem baj, hogy videózunk? Jó, benne leszel videóban, nem baj. Na mindegy. Ő is velünk van. Nézzétek őt. Ádám. Na mindegy. Na. Ki? Tudjátok, hogy Ádám volt, nem? A hórákon. Arra. Szar. Megtámadtak közben minket a legyek, de normálisan sétálok a kamerával. Lagos? Most megyünk még olyan helyekre, amit még nem fedeztünk fel. Már mint felfedeztünk, csak nem mutatjuk meg a videót. Ott a rózsa, abból a rózsalészből, hogy rózsa. Jaj, a tegnapi részes rózsa. Na most egy... Igen, ezt tegnap vettük fel. Gyertek velünk egy gyösvényre. Amúgy olyan... Igen, sütgalózunk egy kicsit, tudom, társaságban nem illik, de hagyjuk. Nem, még nem raktam fel az előző videót. Ez majd utána fog felkerülni. Mert amúgy már előre látom, hogy olyan kommentek lesznek, hogy hol van ez, mondjátok már meg, légy szíves, meg ilyenek, szóval... Ja. Ja, hát nem ezt fogom először felrakni, természetesen. Most fal. Na várjál. Sötét, láttok? Gondolom a fényben nem annyira láttok, ma fényérzékeny, de... Most már azért jobban. De inkább nem rakom így, mert igazából igazi nagyságban akarom. Ugye most... Várjál. Inkább így lesz. Bocs, hogy forgatom a kamerát. Ja, lehet, hogy nektek nem szűrődik át, de lehet, hogy átszűrődik. Telefonról vesszük. Hol vagyunk, tudjátok? Igen. Igen. Csak a nézők nem. Csak a nézők nem. Hopp, vajon beláttok? Vagy ebben legyítok. Nem. Jó, de így kémkednénk. És olyan mint hogy kémkednénk valaki után. Hát. Baduncs. Ó, azt az erdőt még mi se ismerjük. Fuck. Most ti jól láttok? Mert én vak vagyok. Hát a videóban jó lesz a minőség. Mondhatom. Lekerjük maxra. HD-ra. Árnyék. Ez kinyit. Lehet, hogy van benn valaki áll. Arra is volt. Na, itt a sötétben. A sötétben sokkal jobb a minőség, de tele van léggyel. Itt a mérgező vagyunk. Nézzétek, ha futnák, akkor ez így mozogna. Adjunk egy tippet, Magyarországon vagy. Persze. Igen, Magyarország, Moson-Magyaróvár. Nem mindenre többet ne. Találják ki, hol vagyunk. De ez Fekete István általános iskola körül. amúgy... Ipartelep. Tehát ipar. De hogy ma filmben? De Borfotféle közelérében. Igen. Igen. Arra az első részben már megadtuk a címet, szóval most a másodikban mi? Hát, hogy ha valaki nem látta az első, és pont a másodikat tudja csak kiszűrni,
Az... Mi fasz? Ádám! Szart csinálsz. De várjál. De mi a szar most? Oldalról veszi, vagy megint? Speedrun. Mit csinálsz? Ott megy valaki. Várjál. Hé, Szabi! Bot! Hogy fasz? Ja, ő nem Szabi volt, ő az álneve. Igazából az a neve, hogy kecskeszívul látunk. Ja nem. Az a neve, hogy Józsi. Amúgy a Józsa. Elmondjuk a teljes nevet, ugye? Lesz, ugye az a neve, valami, mi az, hogy milyen Józsi, várjál. Kapás Józsi. Kapás, igen. Na. Nem, kasszás. Kasszás! Mi most? Kasszás Józsi, mivel kasszás Józsi gyereke. Itt vagyok. A kasszás Józsi. Itt drogozom, imádok én. Ne, spoiler! Visszanézd! Most fénygránát. Ez tök jó átmenetem. Tök jó, amit mész, és akkor megjöttünk az erdőbe. Fénygránát. De most nem látok semmit. Nem látunk semmit. Arra, most menjünk arra. Hé, van egy erdőnk. Ja, emlékeztek arra az erdőnkre, amelyeket mondtuk a múltkori videóban, hogy... Akkor még Ádámka nem volt itt. Akkor éppen én játszott. Aha, na. Előző Jó, igen, én már rájöttem. Amivel tegnap nem mentünk be, mert rohadtul sáros volt. Ja. És biztos kérdezni fogjátok az első videó alatt, hogy bementek oda abba az erdőbe, bementek. Meg a csöves lakhely. A másodikba bemegyünk. Persze, tudjátok úgyis, hogy bementünk előtte a csöves lakhelyre, hogy ne zavarjuk kamerával. YouTube-azunk! Jönnek. Rali, YouTube-azunk! Nem mondd el már a nevét. Videós neve. YouTube-azunk. Bejössz? YouTube-ba? Bejössz YouTube-ba? Kalandozás az utcán részben. De nem, csak itt leszel velünk egy darabig, de úgy értem, hogy megadod-e magadat, hogy tényleg bemutathassunk a videóban, vagy csak úgy... Igen. Meg fogjuk rakni. Igen. Mi a cím a videó? Nyugi. Kalandozás az utcán. Jó, akkor cső. Holnap lesz ebből? Holnap. Ja, akkor most be is mutatjuk. A felfedező. Spoilerezünk. Roli, a seggedet ne nyomd a kamerám. Jövök le. Ó, mekkora levél. Tük mekkora. Ha bozza bele se fér képbe. És már meghalt. Gyere meg alap, fedezzük fel. Az mi? Ennyi zúzú, mint Az mi az Ádám? Szike. Szikéje van az Ádámnak. Tök jó, akkor fel vagyunk fegyverkezve. Én a kamerával, nagy fegyver. Annyit fogtok észrevenni, hogy nincs kamera. Törött képernyő. Én meg Én ugye meg kell. De nem, nekem is van fegyverem. Ez a kavics. A kamera az videó. Nagy. Ez a fegyverem, meg ez a fegyverem. Látjuk, mekkorát ütött? Hány feliratkozód van, Szita? Meg sem ennyi. Semennyi. Jó videós vagyok, mit te egy feliratkozó? Na, azt mondom, már haverod, ugye? Mi? A haverod, ugye? Nekem még a szexi A haverod, testem is ugye? egy fegyver. Miért Ó, az? várjál! Miért Ez az mi nem a ér? szar? Nem, az nem ér. Bazd meg. TB volt. Ez mi? Nem az. Volt. Egy tévé. Gyertek! Arra most nem látnak a nézők. Éles egy. Azt mondtam éles. Kösz. És megvakultak a nézők. Azt a kurva! Felrobbant a tévé mögöttünk. Ami már magában üres. Na akkor, most egy kis szünet, és átérünk majd a játszat túlsó oldalán, mert máshogy nem tudjuk bemutatni. És igen, ennyi. Várjál, nem, figyelj! Át fogunk menni oda, ugye te, aki nézi a videót, figyeljet! Át fogunk menni a játszat túlsó oldalára, igen, nem kell figyelni, az, és mikor átmentünk,
Akkor... Hagyjatok abba. Nem is csinálom, hogy nem kamerába, csak a Gergő. Ott egy légy. Ki az erdőben ott benne? Szóval most már nem ment. Na már, Istenit! Megvan. Na akkor átmenjünk a játszótér túlsó oldalára. Ja, várjatok, igen. Ide, figyeljétek. Ez volt a sáros erdő, úgyhogy mert az kicsit messze van az a másik erdő, és hát kocsival kéne mennünk, tehát igen. Nem a játszótér túlsó oldalán van. Nagy Tudok még egy erdő. hanem egy másik is. Nincsen meg. Igen. Na, Tegnap ugye már bemutattuk a nézőknek azt a házat ott hátul. igen. Akkor bemertünk ott menni, de itt ezt még nem voltunk. CBA. Hogy ez Spár. Spár, akkor fog. Várjál! Várjál! Ezt használtuk régen WC-nek. 3 éves korunkban. De mutassam, hogyha működött, vagy nem. Ne, inkább ne. Ja. Szegény nézők, spoiler 18 plusz. Ja, mert van benne egy kos. Na igen, egyszer az egyik haverunk ide szart. Úgyhogy szerintem én kerülöm ezt a részt. Ja, viszont... Valahova ide szart a Roli. Nem a Roli! Mi? Nem úgy neve! Nem a Roli! Ja, nem is a Roli volt. A Zoltán, igen. Nem emlékszel? Isten! Ja, a Zoli volt. A Zoli! Nem emlékszel? Zoli! Emlékezek, hogy egy Pikachu. Na mindegy. Ő nem lesz benne a videóban, spoiler, de mindegy. Ott egy madárfészek, hoztál ki belőle a madár. Mindig, tényleg. Itt leszedett. Spoiler. Várj, szedjük már le. Hol van Ezt a állat... Ott, fönt. Ó, tényleg! Állatvédők nehogy ezt meglássák. Csak rázd meg! Rázd meg! Leesik az, csak rázd meg! De Szar! van benne tojás. Tojás? Ki belőle a madár. Ott van egy címke, azt szerintem vették. Nézzétek. Ja, szar, estek már le rólam. De szar. Gyerünk már, Ádám, szedd le! Akkor menjünk, nem tudjuk szerintem, de megpróbálkozunk vele. Kell egy bot. Egy kurva hosszú. Azt üsd le, nézd. Mivel? Ezt üsd le. Ja, te vett. Igen, próbáld meg. Ó, állatvédők nem nézik. Ja. Ugye? Állatvédők ugye nem nézik. Összegyúrtam egy csigát. Ezzel most állat gyilkolás. Már is gyilkoltuk. Ma mindegy. Ez a bakker. Várjatok, Balázs levideózzuk. Nem fogjuk lebakni a magát. Geci, nem bírom meghúzni, fú, előbb húzom. És a videóban nem majd igazán jönhet át. Várjál, Geri, kamerázzál. Kamerázok. De pont a fészket, jó? Várjál már, Szedjük szét! Várjál. nem látni, baszki. Annyi átszéle van ott. Na most látni. Egy fekete föld lesz a fészek. Amúgy lassan 4 órája megy a videó, de amúgy lassan. Mennyi idő? Oké. Srácok, a mi videóba itt folytatjuk. Sziasztok! Köszönjétek már! Fuck yeah! Szevasztok! A kemény videóban leverjük azt a rohadt fészket.